A műsor dekorációját a Borvirág Szalon készítette. Ütős zene, szabadtánc, fotós hölgyek, és a történelem egy kegyetlen fejezete is helyet kap mai műsorunkban. Köszöntöm Önöket! Megszólaltak a beszélő dobok a Kalungu együttes koncertjén. Négyféleképp négy alkotó fotóiból nyílt kiállítás. Tükröződés címmel kortárs táncdarab mutatkozott be Halason. Ezekből mutatunk összefoglalókat, de beszélgetünk a 76 évvel ezelőtti tömegmészárlásról is, illetve programokat és olvasmányt is ajánlunk. Tartsanak velünk! Négyféleképp. Ezzel a címmel nyílt meg adásunk előtt nem sokkal egy fotókiállítás a Közösségek Házában. A tárlat négy halasi hobbi fotós hölgy különleges látásmódját mutatja be az érdeklődők számára. Stábunk elkísérte az alkotókat egy hétvégi fotótúrájukra, ahol örömmel beszéltek nekünk arról is, mit szeretnek igazán a fényképezésben. Négy kiskunhalasi hölgy, különböző családi háttérrel rendelkeznek, teljesen más a munkájuk, az ízlésük és a látásmódjuk is nagyon eltér egymástól. Egy dolog azonban maximálisan közel hozta őket egymáshoz, mindannyian imádnak fotózni. Ez hobbinak indult. Annyira elfoglalta a munka, hogy a családom jelezte, hogy ideje valami hobbi után nézni, és konkrétan 2016-ban vásároltam meg az első fényképezőgépemet, egy tükörreflexes fényképezőt. Hát azóta ez a négy év, ez nagyon-nagyon nagy lépéseket jelentett a fotózás szempontjából. Bekapcsolódtam egy Halas Média által szervezett fotós tanfolyamba. Hát ott nagyon-nagyon sok mindent tanultam, és hát remélem, hogy ez a képeken is látszódik, hiszen az, hogy kiállításunk lehet, az azért feltételezi azt, hogy egy bizonyos szintet, bizonyos színvonalat meg kell ütni. És azt a fajta érzést adja, hogy a részletekre odafigyelni, legyen az bármi, más szemmel, szó szerint más szemmel nézni a világot. Úgyhogy már a kollégáim szoktak is velem viccelődni, hogy mert teljesen másként ülök egy autóban, máshogy nézem a környezetet, vagy bármit is. Nincs konkrét terület, amit kiemelnék, hogy én szoktam, hogy csak portrét, vagy csak természetet, vagy bármi témát. Mindent, amiben meglátom azt a pillanatot, amit meg kell örökíteni. Mindig szerettem fényképezni, szépeket megörökíteni mindig. Vannak spontán képek, és amikor előre tervezem. Lehet, hogy jobban többen vagyunk, mert több mindent meglátunk, tehát annyival jobb, hogy sok szem sokat lát. Leginkább a természetet szeretem fotózni. Igazából állandó, bár mindig változik, és szerintem könnyebb egy természetfotót elkészíteni, mint egy portrét vagy egy tájfotót. A fények játéka, a színek, egy-egy hangulat tényleg, ami megragad és szívesen viszem haza. A tanfolyam hozott minket össze, és Edinával már dolgoztam együtt, Klárival, Évivel még nem, de már terveztük, hogy egy közös kiállítást majd összerakunk. Van fejlődés, bár most a kiállításon egy olyan portrén fog szerepelni, ami az első fotók között van, és még mindig azt mondom, hogy az egyik legjobb. A legjobban azt szeretem, amikor bóklászok a természetben, vagy portré alannyal elindulunk valamerre, és így kialakul a végére egy teljes anyag.
A portréfotózásnál ugye nagyon hozott anyagból dolgozik az ember. A természetet meg nem igazán tudod befolyásolni. Egy portré alanynak még el tudod mondani, mit szeretnél látni, vagy nagyjából tudod, hogy ő mit szeretne viszont látni majd egy képen. A természetben ez teljesen véletlenszerű, és azt kell megtalálni sas szemmel, hogy az ember hogy tudja a legjobb képet elhozni. Igazán jó érzésben nagyon ritka, hogy pont úgy sikerül egy kép, ahogy én szerettem volna. Van olyan, amikor sokkal jobban sikerül, aztán van, amikor nem közelíti meg az elképzelés, de igazából abból is tudnak jó dolgok kisülni. Mi egy picit későbbi időpontot szerettünk volna, hogy jobban fel tudjunk készülni, és direkt olyan képek tudjanak készülni, amiket erre a kiállításra szánunk, de most adódott erre lehetőség, így az elmúlt év anyagából válogattuk össze témák szerint a képeket. Szerintem egyébként így is igyekeztünk a legjobbat kihozni belőle. Lesznek fekete-fehér képek, lesznek természetfotók, portrék, de ahogy Rita mondta, nem szeretnénk senkinek a szájába adni a választ egy-egy képcsoportra, így majd mindenki, amit kilát belőle, azt fogja látni. A négy hobbifotós képeiből nyílt kiállítást a Közösségek Házában lehet megtekinteni nyitvatartási időben. Ütös fellépés volt, megszólalt a beszélő dob, de a vödröket is püfölték, ősi ritmusok és elektronikus hangzásvilág keveredtek. A Filharmónia térzene sorozatának keretében Halason koncertezett a Kalungú ütőegyüttes, úgyhogy szóljanak a dobok! Megszólalnak a dobok ott, ahol megjelennek a Kalungú ütőegyüttes tagjai. Most például Halas főterén adták bravúros ügyességgel a ritmust. A csapat tagjai ötvözik a stílusokat és a korokat, 21. századi gondolkodása átértelmezik az ősi népek zenéjét. Mi Szentesről jöttünk, és a kalungú az egy afrikai hangszer. Ez más néven beszélő dobnak is hívják, ez most egyébként szerepelni fog a koncerten is, úgyhogy meg lehet majd hallgatni a felvételeken, vagy itt élőbe a kalungú nevű hangszert is. Ja, tavaly voltunk 15 évesek, úgyhogy a 16. évünkben vagyunk most, úgyhogy mondhatjuk, hogy elég nagy múltunk van. Még gyerekként kezdtünk el így együtt zenélni, és most már így felnőtt fejjel, sokan család mellett is szeretetből folytatjuk ezt a dolgot. Nagyon örülünk neki, hogy van ez a Filharmóniás koncertsorozat, mert így olyan helyekre is eljuthatunk, ahol nincsenek még olyan kapcsolataink, ahol tudnánk zenélni. Úgyhogy gyakorlatilag itt most már az Alföldet így elég szépen bejártuk így általuk, úgyhogy nagyon sok emberhez eljutottunk, úgyhogy mi nagyon boldogok vagyunk, hogy most is itt lehetünk. A csapat tagjai bármin képesek zenélni, amit ütni lehet. Ha nincs kéznél egy dob, megteszi akár a szemetes vödör is. A térzene minikoncertjei egy kis ízelítőt adnak a kalungú széles repertoárjából. Előszedjük ilyenkor a legizgalmasabb számainkat. Alapvetően körülbelül egy olyan másfél órás az, amit úgy, ha nagy koncertet tartunk, akkor az, ami a koncert repertoár szokott lenni, de egy ilyen esetben azért a leginteraktívabb, legizgalmasabb dalokat szedjük elő. Rengeteg ütőhangszer megszólal itt most. A ősi afrikai hangszerektől kezdve egészen modern dobokig, sőt még olyan hangszerek is lesznek, amik nem kifejezetten ütőhangszerek, hanem alternatív hangszerek, úgyhogy elég széles a repertoár. Saját számokat írunk, tehát annak idején a zeneiskolában Kertész Ákos mesterünkkel sok kortárs ütőhangszeres darabot megtanultunk, de most már inkább saját számokat írunk, úgyhogy itt most a műsornak is a teljes műsor saját dalokból fog állni. A Kalungúra a filmipar is felfigyelt. Szerepeltünk egyszer a Balaton Metró című filmbe, ami tulajdonképpen az volt a feladat, hogy ismert magyar zenekarok léptek fel a Balaton körüli különböző helyszíneken, és minden egyes helyszínek és minden egyes zenekarnak volt egy ilyen különleges hangszerelése, és mi az Elefánt és a Pannoni Masszív zenekarral léptünk fel közösen, és mindenhol. Az Elefánttal vízibicikliken kellett zenélnünk a Balaton közepén, a Pannoni Masszívval pedig ilyen konyhai kiegészítő eszközöket szólaltattunk meg. A főtéri ütőzenére felfigyeltek a járókelők. Mint mondták, nagy élmény volt hallgatni a kalungút. Nagyon szuper volt. Én tetszett nekem.
Örültem, hogy itt voltam, és láttam egy jó koncert. Kedveli az ilyen ütős hangszereket? Hát igen, az élő koncert az mindig a legjobb, mint a látni vagy hallgatni a playbackot. Szóval az nagyon tetszett. Amikor jöttünk, hallottuk, hogy valahol szól, és addig jöttünk, amíg nem találtuk meg. Nagyon örülök neki, a dobokat különösen nagyon szeretem. Nagyon jó, nagyon jó hangzik minden, amit játszanak itt. Szeretünk itt hozni az kis unokát, és ő is szereti az akusztikát, mert olyan jó, hogy mondjad, így akusztikát. Nagyon jó, szuper. Október az emlékezések hónapja, Halason. A történelem egy kegyetlen fejezetét idézzük fel a következő percekben. 76 éve mészárolták le a fiatal munkaszolgálatosokat a halasi vasútállomáson. Ez volt a vidéki tömegmészárlások közül az egyik legtöbb áldozatot követelő eset. Hogy mi váltotta ki a vérengzés, azt még ma sem tudni pontosan. Végső István történész kutatja a témát, vele beszélgetünk. Évvel ezelőtt, 1944. október 11-én ide az akkor egyébként sokkal nyüzsgőbb, rengeteg emberrel, rengeteg szerelvénnyel megterhelt pályaudvarra déli 12 óra tájban érkezett be egy Újvidék felől érkező hosszú polgári, illetve katonai vagonokat szállító hosszú szerelvény, és köztük voltak a munkaszolgálatosok is, akik egyébként Újvidéken egy repülőtérnek a rendbehozásával foglalatoskodtak. A 101/322-es munkaszázadról beszélünk, akiknek a többsége egyébként 18-19 éves belvárosi pesti fiatal volt. Munkaszolgálatosok voltak, zsidószármazású személyek, és ide beérkezve a halasi állomásra nem tudjuk, hogy mi történt pontosan velük. Sajnálatos tény az, hogy őket német SS katonák lemészárolták, és ide megástak egy tömegsírt, és oda bedobálták őket. A számokkal kapcsolatban hát nagyon sok elképzelés van, ugye van egy ilyen kőbevésett szám, ez a 196, hogy ennyi embert temettek el itt, de valójában nem csak ez a kérdés. Egyáltalán miért mészárolják le őket? Még a Horthy korszakban vagyunk, tehát még nem annyira sok kerültek hatalomra, tehát október 11-énről beszélünk. Viszont már vannak halálmenetek, ugye nem messze innen Kiskunhalastól megy el a bóri halálmenet is, ugye Baja irányába, és már ott is vannak egyébként mészárlások. Azt viszont hát vegyesen magyar keretlegények, illetve németek hajtják végre, viszont itt a Kiskunhalasit azt egyértelműen németek csinálták, ők voltak a mészárosok. De mivel ugye nagyon sok volt a polgári személy, sokan voltak itt vasutasok, így belekeverték őket a későbbi időkben, 1945 után. És indultak olyan népbírósági perek, ahol nem csak a keretlegénységet vonták felelősségre, hanem halasi vasutasokat és polgári személyeket is, mert állítólag segítettek a tömegmészárlásban. Ezek nagyon nagy kérdőjelek, és ezek nagyon nagy problémák ezzel az egész üggyel kapcsolatban. 1965-ben állítják az emléktáblát számukra, aztán azt lecserélik, és lesz az az emléktábla, ami ma is látható. 1988-ban avatták fel azt az emléktáblát. Már nem teljesen pontos az a szöveg, amit oda felírtak. Azon talán lehetne változtatni. Minden esetre a kiskunhalasi zsidó hitközség szokott itt emlékezni. Sajnálatos az, hogy az országos szervezetek helyenként ezt elhanyagolják, ezt az emlékezést. Arra lehet hivatkozni, hogy viszont 1946. januárjában exhumálják az itteni áldozatokat, és elviszik föl Budapestre a Kozma utcai izraelita temetőbe, és ott van egy hatalmas síremléke az áldozatoknak, és ott is lehet rájuk nyilvánvaló módon emlékezni. 100 névtelen koporsót helyeztek örök nyugalomra a náci tömeggyilkosok áldozatainak földi maradványaival. A szomorú szertartás alkalmából Hevesi főrabbi mondott emlékbeszédet.
A nyilas idők borzalainak ismeretében is megrendítő ezeknek a munkaszolgálatos ifjaknak a tragédiája, akiket a kiskunhalasi vasútállomáson SS katonák, csendőrök és nyilasok gyilkoltak le és földeltek el tömegsírban. Az egy nagy problémája ennek az emlékezés kultúrának itt velük kapcsolatban, hogy ők, ahogy mondtam, 18-19 évesek voltak döntő többségben, tehát még nem volt családjuk. Tehát akkor 46-ban még ugye a szüleik, testvéreik voltak azok, akik intézik az exhumálást. A későbbi emlékezés viszont nem tudott tovább folytatódni teljes mértékben, hiszen nem voltak gyerekeik, nem volt feleségük, aki tovább vitte volna ezt az egész dolgot, és így egy kicsit a halasiakra maradt ez az emlékezés. És azt gondolom, hogy érdemes nekünk azért mégiscsak ezzel foglalkozni, de nagyon jó lenne, hogyha országos zsidó szervezetek is ezt felkarolnák, ezt a dolgot. És ha nem is minden évben, de legalább időszakonként lennének itt emlékezések Kiskunhalason. Kutatják-e még ezt a témát, területet, hiszen említette, hogy sok a kérdőjel, vagy mi tűnik a legvalószínűbb verziónak, mi válthatta ki ezt a tömegmészállást? Jelenleg én kutatom, tehát én vagyok azok, aki foglalkozik ezzel. Mások is idézgetnek, mások is felvetik ezt a témakört. Sajnos el van ferdítve országos szinten, azt tapasztaljuk, hogy a szép irodalomba, hogyha beveszik mondjuk regényekbe, vagy nem olyan régen készült egy dokumentumfilm, ami részben érinti ez az eseményt, nagyon el van ferdítve. Tehát ki hangsúlyozzák azt, hogy halasiak is részt vettek ebben az egészben, és valahogy háttérbe szorul az, hogy német SS-ek voltak a valódi mészárosok ebben az egész tömegmészárlásban. Úgyhogy hát egy nagyon nehéz téma, sok a hallgatás is, ugye nincsenek nagyon, túlélők voltak. Például Rutkai Évának az öccse is itt volt, akkor még Rusz Ivánnak hívták, később változtatta meg ő is Rutkai Ivánra a nevét. Őrá például egy keretlegény tette rá a katonai köpenyét, és úgy ment ki a tömegmészállásból, így menekült meg. Aztán a Bükkönyös felé is futottak el fiatalok, zsidó fiatalok, és persze a város felé is igyekeztek elsietni a tömegmészállás elől. És úgy tűnik, hogy egyébként maga a keretlegénység is igyekezett jó néhány embert megmenteni, illetve megóvni, úgyhogy végeredményben egy olyan 20-40 túlélővel számolhatunk egyébként, de hát ők is már nagyon idősek, nem mertek nyilatkozni, illetve valószínűleg ők sem nagyon tudták, hogy mi történik körülöttük. Mert hát ez egy nagyon meglepő esemény volt, hogy egyszerűen, hát gyakorlatilag ugye egy szövetséges alakulat, a német, neki esik egy magyar alakulatnak, hiszen itt azért mondjuk a keretlegénység az magyar katonákból állt, és nem zsidó származású munkaszolgálatosokból, hogy miért mennek neki, ez mai napig hát megfejthetetlen. Egy kortárs táncjátékot láthattak a Szabadtánc műhely nyílt napjának résztvevői a közösségek házában. Bepillantunk a Tükröződés című darabba, de az is kiderül a most következő összeállításból, hogy milyen élményeket tud nyújtani a tánc. Tükröződés. Ezt a kortárs táncjátékot láthatták az érdeklődők a Szabad Tánc műhely nyílt napján. Két táncművésznő 5 vidéki helyszínre vitte el az előadást. A darabot úgy rendezték meg, hogy bárhol, bármilyen körülmények között be lehessen mutatni. Abban gondolkoztam leginkább, hogy minél inkább egy olyan előadást hozzunk létre, amit térspecifikus és struktúrált improvizáción alapszik, mert különböző terekbe kellett vinnünk ezt az előadást, tehát az nagyon fontos volt, hogy megkomponált legyen, de mindezen belül pedig meg legyen a szabadságunk, hogy akár egy színháztérben, akár külső helyszínen, füvön, bárhol meg tudjuk valósítani ezt az előadást. Egy táncjátékkal akkor is mély gondolatokat, érzelmeket lehet ébreszteni, ha szólóban, vagy mint jelen esetben ketten adják elő. Ez témafüggő nyilván.
az mondjuk szólóban van egy szabadság az embernek, tehát nem kell ugye senki el sem alkalmazkodni. A duett azért kedvelem, mert nagyon könnyű egyeztetni a másik szereplővel, de persze, hogyha összejön egy nagyobb csapat, az is, tehát mindenben máshol van a szépség. A tükröződés többféle mondandót is tánclépésekbe foglal. Két nőt látunk a térben, és az volt a téma, hogy ez a két nő hogyan kapcsolódik egymáshoz egyáltalán, ez a két nő egy és ugyanaz, egymás tükörképei, vagy két különböző személy, és hogy erre építettünk fel játékokat és jeleneteket. Én arra törekedtem, hogy azért az asszociációs teret azt így próbáljuk meg minél inkább nyitva hagyni, és olyan előadást szerettem volna létrehozni, ami absztrakt táncon alapul. Tehát én a mozgásra helyeztem most itt a hangsúlyt. Tehát az volt a lényeg, hogy minél inkább lehessen ehhez kapcsolódni a nézőknek. Halason a kortárs tánc kevésbé van jelen, de a szabad tánc műhelynek már több éves múltja van, és ez a nyílt nap is azt a célt szolgálta, hogy minél többen megismerjék ezt a mozgásformát. 2015 nyarán indult ez a kis kezdeményezés, amiatt, hogy én úgy éreztem, hogy tök jó lenne, ha lenne Halason egy olyan típusú tánc, ami nem kötött, nem koreográfiákra épül, hanem tényleg az érzésekre, a belső motivációkra, és ezért meghirdettem, jöttek tagok, és szépen most már 5 éve tart. Az eredmények azok olyanok, hogy tehát egy-egy személybe, amit én láttam, hogy végbe ment, hogy kinyílt, bátrabb lett, hogy az életén tudott változtatni, meg amit hétről hétre tapasztalunk, hogy feltöltődést, örömet ad, és életenergiát. Ez a harmadik nyílt napunk. Az első kettő az olyan volt, hogy egy vendégoktató tartott nekünk egy egésznapos tréninget. Most ez a harmadik, ez kicsit különbözik, mert itt két táncművésznek az előadását nézhetjük meg, akik Budapestről jöttek, és utána pedig egy kötetlen beszélgetést az alkotókkal, meg erről a műfajról, meg egyáltalán például, hogy egy kisvárosban amatőr, miket kezdhetünk mi ezen a téren. A szabad tánc műhelynek ifjú tagjai is vannak. Mint mondják, jó kikapcsolódás, amikor átadják magukat a zenének. Ellazulok, kipihenek ki a fáradalmakat, hogy kiengedem, és akkor itt úgy érzem, kikapcsolódom, mert úgy mindent kiengedek magamból, és jól esik a nyugalom meg a béke. Jártam Juhász Ágihoz táncolni, az úgy nekem nagyon tetszett, meg hát én néptáncot is tanultam régebben, úgyhogy ez nekem így nagyon a lábamban benne van a véremben, igen. A tánc után olvassunk, túrázni a szabadban nagyon jó dolog, vicces könyvet olvasni még jobb dolog, ha pedig a túrázásról olvashatunk egy végtelenül humoros kötetet, na, az a legjobb dolog. Ezen a héten a Lapozgatóban egy ilyen könyv került terítékre Mamlec Adrián ajánlásában. Én a mai napon Bill Bryson könyvét hoztam, Hátizsákkal a vadonban címmel, illetve hát az én példányom az egy angol nyelvű példány, mert egy angol tanár vagyok, és hát a diákjaimat is szoktam buzdítani, hogy angolul olvassanak, ennek Walk in the Woods a címe. Bill Bryson a kedvenc íróm, igazándiból azért, mert egyrészt ugye teljesen véletlenül futottam bele ebbe a könyvbe egy antikváriumba, még Angliába, pedig ő egy amerikai szerző, illetve rengeteg féle könyvet írt, tehát ismeretterjesztő, nyelvészet, útikönyvek, amik ugye konkrétan ez is egy ilyen útikönyv,
illetve akár Shakespeare-ről is írt, ami szerintem egy nagyon fontos könyve, és nagyon megszerettem, mert iszonyúan informatív és nagyon vicces író. És hát ugye ahhoz az kötődik hozzám ezzel a könyvvel kapcsolatban, hogy ez egy nagyon hosszú Appalachian Trail nevű útvonalról szól, ami ugye Amerikának a keleti partján húzódik végig, és ez a világon a leghosszabb gyalog megtehető ilyen túraútvonal. Végül is nagyjából majdnem az összes keleti államot érinti, körülbelül 2200 mérföld, olyan 3500, picivel több 3700 kilométer, hát elég hosszú. Hosszabb, mint a Camino, és nyilván nagyon sok ember a Camino-t választja. Én azért választanám, hát életemben egyszer meg szeretném tenni ezt a nagy utat, mert ez igazán volt tényleg arról szól, hogy egyedül. És a könyvben ugyan Bill Bryson, ez egy önéletrajzi írás, 96-ban fogtak neki ennek az útnak, és Katz nevű úgymond haverját ő talált rá, hogy akkor együtt csinálják meg ezt az utat. Hát Katzről annyit kell tudni, hogy ő egy ilyen alkoholista, cigis, jó nagy darab megtermett kis élénk alak, és rendkívül utál túrázni. Mégis ő csatlakozott Billhez ezen a túrán, és neki fognak együtt, és a kalandjaikat írják le, iszonyúan vicces szerintem, mert hát ugye ők ketten annyira nem kompatibilisek egymással, pedig hát barátok úgymond. És végülis ez az ő sztoriuk. Mindenkinek ajánlom, hiszen ez kezdőknek is nagyon jó útmutató, illetve aki már régebb óta túrázik, az viszont egy kicsit csemegészhet az ő saját bal lépéseit fogja itt újraolvasni, mert azért valljuk be, mindannyian követünk el hibát túrák során. Illetve azoknak, akik viszont az angol nyelvet szeretnék fejleszteni tudásukat, az angol nyelvűt igazán ajánlom, mert könnyed olvasmány. Nagyon tényleg könnyű olvasni, egyébként szinte egy ültőhelyünkben el tudjuk ezt így olvasni, úgyhogy én mindenkinek ajánlom. Bordalok hagyományőrzés online zenei verseny tartogat még programokat az október a halasiaknak. Összegyűjtöttük a kínálatot, programajánló rovatunk következik. Emlékek és tervek. Újabb előadással jelentkezik a Forrásúj Tükörklub. Október 20-án kedden Knézi Jenő szerkesztő sportriportál lesz a vendég. A beszélgetés 18 órakor kezdődik, a helyszín a Sétál utcai közösségek háza. Megvan az új időpont. Előre láthatólag november 16-án láthatják a tavaszi színházi bérletesek a Ni csak ki lakik itt című darabot, ami tavasszal a járványügyi korlátozások, majd a stáb karanténba kerülése miatt elmaradt. A bérleteseket a megadott e-mail címeken értesíti a szervező Halasi Média és Kultúra Kft. Őszi és téli hagyományaink, néprajzi előadások várják az érdeklődőket a Pásztor Tűz Egyesület szervezésében, a makói szakrális emlékekről, illetve a csanádi és csongrádi juhászok szűreiről árulnak el érdekességeket az előadók. A program 16-án pénteken 17 órakor kezdődik a Városi Könyvtárban. A mincenthavi aprók tánca pedig 17-én szombaton 15 órakor kezdődik szintén a könyvtárban. Tánc, énektanulás és kézműves foglalkozás szerepel a programban. A koronavírus miatt ismét egyre több esemény költözik a világhálóra. Az évek óta nagy sikerrel megrendezett kiskörösi tankerületi zenei versenyt is online formában hirdették meg. A verseny kiírás és további részletek megtalálhatók a Kiskunhalasi Alapfokú Művészetiskola honlapján. A jelentkezési határidő november 10-e. A Kalongó ütős zenéjével búcsúzunk Önöktől. Én mára köszönöm a figyelmüket. Egy hét múlva jelentkezünk ismét friss kulturális magazinnal. Tartsanak velünk akkor is. Viszontlátásra!
A műsor dekorációját a Borvirágszalon készítette.